Jó estét kívánunk, tisztelt hölgyeim és uraim! Good evening, ladies and gentlemen. Hát kik vagyunk mi? Bemutatom alkotóinkat. Let me introduce our team. A királytigris, a kultúra dzsungelében. Szabó Máté színész műsorvezető. Iluskám szívem! Hazám. A katarzis nagykövete. Andrássy Máté színész humorista. A birodalom visszasváb. És A kultúra interkontinentális rakétája. Zolika. Hagyi! József Attila! Mama! Azt nem tudom, hogy mit láttam, de azt tudom, hogy jobb emberré váltam általa.